Sziasztok rajongók, üdvözöllek az akadémián! Beszéljünk ma egy kicsit a valaha élt egyik leghatalmasabb Sithről, Darth Nihilusról. Mielőtt belekezdenénk, azonban tisztázzuk, hogy az ő története is a legendák részébe került az elejétől a végéig, amikor a kánon létrejött. Aki nem tudná, hogy ez mit jelent, annak ajánlom a figyelmébe az ezzel a témával foglalkozó videómat, melyet a jobb felső sorokban megjelenő kis i betűre kattintva érhettek el. Kezdjünk is hát neki! Egy ember, akit egy napon a világ a Sith sötét nagyuraként ismert meg, nem más ő, mint Darth Nihilus. Yavin előtt 3960-ra elvesztette mindenét, a családját, a barátait és még az élni akarását is. Épp a Malachor 5 felszínén tartózkodott a mandalóri háborúk utolsó nagy csatájánál. Raven kiállt Mandalore végső ellen és legyőzte őt. Eközben Jedi tábornoka Mithras Hulik aktiválta a köztársaság tömegpusztító fegyverét, a sötét ánygenerátort. A fegyver az aktiválása pillanatában megölt szinte mindenkit, aki a Malachor 5-ön vagy a bolygó körül tartózkodott, így elpusztítva a jelenlévő megmaradt mandalóri erők nagy részét. A jövő sötét nagyura túlélte a pusztítást a felszínen, és még jobban a sötétségbe zuhant. Csapdába esett a bolygón a fegyver miatt. Az érzelmei tombolása okozta fájdalom lassan megnyilvánult testében, szépen lassan átjárta az egész testét, és végül egy intenzív, éhező érzésként manifestálódott. Minden indíték nélkül elkezdte más túlélők erejét elszívni. A cselekedet és az érzés még ismeretlen volt számára, azonban az éhség és a fájdalmas emlékek sokasága elhomályosult az üresség érzése mellett. Ez egyre jobban és egyre intenzívebben tért vissza újra és újra. Egyre nagyobb élvezettel szívta el a megmaradtak életerejét, és egyre nagyobb kedvét lelte ebben. Azonban minél jobban táplálta az éhségét, az annál sűrűbben tért vissza, mindig erősebben és erősebben az addigiaknál. Miután a Sith nagyúr Darth Malak meghalt Yavin előtt 3956-ban a Jedi polgárháború lezárásaként, a Sith birodalom szétszakadt, a megmaradt erők pedig egymás ellen fordultak. Sok-sok frakció emelt fegyvert, és mindenki csak egy kicsit több hatalmat akart. Darth Traya, aki egykoron Jedi mester volt, de mára a sötét oldalba olvadt, megérezte hősünket az erőn keresztül. Megérezte jelenlétét, mint egy sebet az erőben. Traya sikeresen beazonosította, hogy hol is található ő, és miután rátalált fizikailag, realizálódott benne, hogy az erő az, ami táplálja éhségét. Tanítványává fogadta, és iskolájában a Trius Akadémián kiképezte őt és még egy másik tanítványt a Sithek útján. Hősünk felvette a Darth Nihilus nevet, a másik tanítvány pedig Darth Sionként lett ismert. Mindkettejük az erő sötét oldalának más-más aspektusaiban volt kiemelkedő. Ahogy kiképzésük véget ért, mesterükkel Darth Trayával megalkották a Sith triumvirátust. Itt aztán különleges elnevezéseket vettek fel. Darth Nihilus lett az éhség ura, Darth Sion pedig a fájdalom ura lett. Traya érezte, hogy Nihilus éhsége az erő iránt akár hátrányos is lehet a Sithek céljának az elérésében. Mindazonáltal megtanította számára, hogy hogyan is fordíthatja éhségét előnyére. Ezzel a hatalommal Nihilus több esetben is teljes bolygók és azok élővilágát írtotta ki, azzal, hogy elszívta belőle az erőt. Mindezt csak az egyre erősödő étvágya csillapítására. Ugyan éhsége egyre hatalmasabb volt, de ereje is drasztikusan növekedésnek indult, és hamar meghaladta jóval mestere hatalmát is. Nézőpontjaik is összeütköztek. Amíg Sion és Nihilus azonnal és gyorsan a teljes Jedi rendet el akarta pusztítani, addig Traya terve sokkal időigényesebb volt. Így aztán Yavin előtt 3955-ben törésponthoz érkezett a Sith triumvirátus. A két egykori tanítvány Nihilus és Sion egyesítették erejüket és szembeszálltak tanárukkal. Összecsaptak Trayával annak az akadémiáján. Majd pedig kombinálva erejét Sionnal elszívták Traya erejét, ezzel elvágva őt az erőtől és száműzetésbe taszították. Miután Traya kikerült a képből, nem maradt vezetőjük a Sitheknek. Követőik újra frakciókra bomlottak és egymásnak estek a maradék hatalom megtartásáért. A két Sith, Sion és Nihilus pedig a Jedik elpusztítására indult. Bár a céljuk közös volt, mégis külön utakon kezdték hadjáratukat. Darth Sion megölt minden egyes Jedit, aki csak elé került, válogatás nélkül. Darth Nihilus viszont egy flottát rakott össze a Malachor 5 körül keringő megmaradt hajókból, és azzal indult az ismert űrnek. Egy csatacirkálót, a Ravagert megtette a saját zászlós hajójává, és onnan irányítva flottáját kutatott nagyobb erőgócok után a galaxisban. Célja még mindig az éhséget csillapítása és az ereje további növelése volt. Mindketten sikeresek voltak hadjáratjaikban, és rengeteg Jedit öltek meg. Annyira sokat, hogy azok szinte teljesen eltűntek. 4 évvel Traya száműzetése után Nihilus és Sion egyesítették erejüket, és a darabokra szakadt Sithet újra irányításuk alá vonták.
Nihilus éhsége odáig vezetett, hogy a rengeteg elnyelt erő miatt a fizikai teste kezdett teljesen tönkre menni és felőrlődni a hatalomtól, ami benne lakozott. Ráébredt, hogyha nem cselekszik, akkor hamarosan meghal. Nihilus kiszakította lelkét a saját testéből, és abba a páncélba zárta, ami a már haszontalanná vált testét védte, mely utóbbit ezután elpusztította a benne lévő hatalmas sötétség. Az erővel egyben tartotta maszkját és palástját, hogy legyen valami fizikai valója, így még mindig képes volt használni az erő képességeit és a fénykardját. Eközben pedig létrehozta a saját holokronját, melybe Sith tudásokat és a saját titkait zárta el. Yavin előtt 3952-ben egy megmaradt Jedi mester, Atris összegyűjtötte maga köré a megmaradt Jediket a Katar világában. Atris terve az volt, hogy Nihilus majd elmegy oda, ahol sok erőt érez egyben, és akkor ő elpusztíthatja a Sith nagyurat. Terve működött, és sikerült is elcsalni a Nihilust a Katar világába. Azonban itt el is bukott. Amint megjelent a Sith Lord, az éhségét szabadon engedte, és elszívott minden erőt a bolygó felszínéről, ezzel kiírtva a megmaradt Jediket és mindent, ami az erővel kapcsolódott a Kataron. Atris elmenekült, és így túlélte. Ahogy Nihilus az elpusztított életek között sétált a felszínen, talált egy darab túlélőt, egy Miraluka fajba tartozó nőt, Visas Mart. Mély álomba taszította Nihilus a nőt, és elvitte magával a hajójára. Már néhány nappal később, amikor felébredt, teljesen meggyógyult, és felkereste a sötét lordot. Megkérdezte Nihilustól, hogy a halál hullám, ami végig söpört, miért kímélte meg őt. A Sith nem válaszolt, csak egy erőlátomást küldött a nőre. Ott aztán láthatta Nihilus uralmának a tervét, a pusztítást, melyben a Sith a rendet látta. Akárhogy is, már elfogadta Nihilust mesterének és tanítványaként, mint a Sith jobb keze, egy különleges erőkötelék alakult ki köztük, mely erősítette őket a harcokban. Valamivel később Nihilus szövetségre lépett Vaklu tábornokkal, aki egy szeparatista mozgalom vezetője volt, és az Onderont akarták kiszakítani a köztársaságból. Segített neki, mert a sikerrel járnak, akkor lényegében a Sith befolyása alá került volna az a világ is, mely aztán már végre egy fix alap lehetett volna a Sitheknek a hatalom stabilizálásában. Nihilus egy bázist hozott létre az Onderon egyik holdjának, a Duxonnak a felszínén, az ott található ősi Sith nagyúr Freedon Nath kriptájában. A sír egy sötét erőkből álló nexus volt, mely Nihilus reményei szerint az ő sötét oldali mágiájával kombinálva számára kedvező irányba döntheti majd el az onderoni polgárháborút. Ezekkel az eseményekkel egy időben a Nihilus által legyőzött Atris üzenetére reagálva visszatért a száműzetéséből egy Jedi, akit a mandalori háborúk idején száműztek az ott végrehajtott tettei miatt. Visszatért az ismert világba Meetra Surik. Hamar Darth Sion tudomására jutott az újra felbukkant Jedi jelenléte, így a fájdalom ura rögvest nyomába is eredt. Meetra Surik eközben pedig kapcsolatba került a több éve száműzött Trájával, aki újra felvette egykori Jediként használt nevét és Kreaként volt jelen. Kreia terve az volt, hogy Meetra Surikot használva elpusztíthatja a két Sith Lordot és beteljesítheti ezzel a bosszúját. Nihilus zavart érzett az erőben. Ennek a zavarnak a felkutatásával pedig tanítványát bízta meg. Feladata az volt, hogy vigye mester elé azt, aki a zavart okozza, hogy aztán átállíthassa őt is maga mellé. Már megtalálta a zavar forrását, azonban Surik legyőzte őt. Egy erőlátomás és néhány szó után a legyőzött már Surik oldalára állt Nihilus ellen, aki tovább folytatta flottájával a világok kiirtását. Meetra Surik közbenjárásának hála Nihilus terve elbukott az Onderon meghódítására. Vaklu tábornokot kivégezték, a szeparatista erőket pedig szétzúzták. Nihilus tudomást szerzett egy Jedi Akadémiáról a Telos 4-en. Ez igazából Kreia fortéja volt azért, hogy odacsalhassa egykori tanítványát, míg ő eközben visszatér a Malachor 5-re és újra elfoglalja egykori akadémiáját. Ahogy a Sith Lord erői utat törtek a bolygóra vezetőjük előtt, a köztársasági flotta és a Surikot támogató mandalóri haderők készenlétben álltak, hogy rajta üthessenek Nihilus flottáján. Kezdetét vette a Telos 4 csatája. Nihilus rájött, hogy az akadémia egy csapda volt, éhsége pedig egyre jobban arra sarkalta, hogy faljon fel mindent a Telos felszínén. Rajta ütöttek a Revegeren, és Surik, Mar és a mandalóriak vezetője szembeszállt Nihilusszal. Azonban az túl erős volt, hogy legyőzzék őt. Nihilus megpróbált minden erőt elszívni, ezzel lezárni a harcot, de elbukott. Meetra Suriknak megvolt a képessége, hogy blokkolja és visszatartsa az erő elszívást. Eközben már meditálni kezdett és transzba esett. Elszakította az erőköteléket, mely közte és egykori mestere közt volt. Ez meggyengítette Nihilust annyira, hogy a triónak végül sikerült megölnie az éhség urát.
Miután győztek, már levette a Sith maszkját, hogy láthassa annak arcát, aki bántotta őt. Azonban Nihilus teste elpárolgott, mint egy sötét aura. Nihilus szelleme a maszkjában tovább élt és nem pusztult el a hajójával, mely aztán később a Korribánra került és ott lett eltemetve. Nihilus halála után Mithrasurik a Malakorra utazott és megölte Kreját, aki újra elfoglalta helyét, mint Darth Raya, valamint végzett Darth Sionnal is. Darth Nihilus az ember volt, aki mindig a nagyobb hatalmat kereste. Talán az egyetlen olyan Sith, akit szinte teljesen hidegen hagyott a Sithek rendje és annak a jövője, csak az erő érdekelte. Egykoron ember volt, fekete hosszú haját a feje mögött összefogva hordta, de miután az éhség elpusztította a testét, már csak a szellem maradt a maszkban. Ugyan fizikai formáját elvesztette, de maradtak még érzései. Mar volt az egyetlen tanítványa, és az árulása, amit elkövetett a végén, hatalmas haraggal töltötte el Nihilust. Darth Nihilus párbajai közben azt az egykezes agresszív stílust használta, amit a Sith tanításokból sajátított el. Azonban igazi hatalma az éhsége volt. Ez végül olyan erővel ruházta fel, hogy az erőérzékeny egyedeket a galaxisban akárhol meg tudta érezni, ha azok nem rejtették el magukat. Rengeteget utazott, hogy teljes planétákat nyelhessen el és csillapíthassa a szűnni nem akaró éhségét. Az erő több irányának is mesterévé vált. Egész csatahajókat tudott mozgatni, ahogy tette azt a Malakor 5-nél is. Képes volt mester erejét elvenni és elzárni az erőtől. Saját lelkét lezárta maszkjában az erő segítségével. Ez volt az a képesség, ami iránt később Darth Krayt is akkora érdeklődést mutatott, amikor Nihilus holokronját kutatta. Nihilus mestere volt még az erőtombolásnak, az előrelátásnak, az erővillámoknak, az erőnek való ellenállás képességének, az erőüvöltésnek, az erővihar egyik formájának, és az erőgyógyítás egy sötét oldali verziójának, melynek a neve sötét gyógyítás volt. Ezeken túl pedig jártas volt még számos Sith mágiában is. Fegyvere egy saját építésű piros pengéjű fénykard volt. Maszkot viselt, ami eltakarta az arcát, és fekete köpenyt, melyet még akkor is egyben tartott az erővel, amikor a teste már elpusztult a benne lévő hatalmas erőktől. Ennyi lett volna az éhség urának, Darth Nihilusnak a bemutatása. Remélem elnyerte a tetszéseteket. Most pedig szeretnék gratulálni mindenkinek a 10 000 feliratkozóhoz. Köszönöm szépen, ti vagytok a legjobbak. Remélem elnyerte a videó tetszésedet. Amennyiben igen, akkor kérlek nyomj egy lájkot. Valamint, ha még nem tetted meg, akkor iratkozz fel a csatornára, és ne felejts el kattintani a kis harangikonra sem, hogy értesülj ezen túl a legfrissebb tartalmakról azonnal. Így biztosan nem maradsz le majd semmiről. Ha van lehetőséged, akkor oszd meg a videót bátran, ahol csak szeretnéd, valamint keresd fel az akadémiát Facebookon és Instagramon is. Köszönöm a figyelmeteket, az erő legyen veletek!